Sziasztok! Ikerrángokat nézzük meg, hogy mi a helyzet velük, mit lehet a kapcsolatukról most tudni, hol tartanak, mivel vannak elfoglalva. Az én értelmezésem szerint ikerláng egy nő és egy férfi kapcsolata lehet, akik nem feltétlenül azért találkoznak, hogy ebben az életben, a fizikai valóságban együtt éljék meg a legmagasztosabb érzést, amit ember ellen, vagy hát ember egy másik személy iránt érezhet. Úgyhogy, mert ez egy csodálatos érzés, ez kétségtelen, de nem biztos, hogy úgy, hogy ők együtt élik meg a mindennapokban. Viszont ez egy nagyon nagy tanítás, és nekik nagyon nagy lecke, de egy nagyon nagy segítség is, bár ez nem úgy tűnik a mindennapi megélésekben, ez nem segítségnek tűnik, de pedig az. Mert hogy ők azért találkoznak, hogy az életfeladatukat, amit már, illetve a karmájukat, ami már jó ideje nem tudnak túljutni, azt ez a kapcsolódás segíti nekik megoldani, hát sok szenvedés árán. Ez kétségtelen, hogy akik ilyen kapcsolatban vannak, azoknak nem egy könnyű szerelem jutott, viszont egyre több mindent tudunk erről az ilyen típusú kapcsolódásról, és talán most is megtudunk valami bővebbet, ami segítségre lehet, úgyhogy lássunk is hozzá. Tudjátok, a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, és mindent is lehet kérni. Nos, akkor mit lehet tudni az ikerláng kapcsolódásról? Erről az ikerláng kapcsolódásról ez a kérdés, ez most a kérdés. Hol tartanak ők? Úgy tűnik, hogy ez a kapcsolat most hát eléggé nyűgölődés szakaszában van. Mindenféle akadály van az életükben, amint mondtam, ez nem egy könnyen megélhető szerelem, hanem ez tényleg ilyen nehézségekkel teli, ami arra ösztökéli a feleket, hogy ezeket a nehézségeket leküzdjék. Ugyanis ennek a kapcsolatnak a jellegzetessége, hogy teljesen nem is lehet lezárni. Lehet nem tudomást venni róla egy napig, egy hétig, egy hónapig, de ameddig a feladattal nem lép előre valaki, addig nem tudja kezelni sem, meg lezárni sem. Pont ezért van ez a kapcsolat, hogy csak az önismeret, csak az önfejlesztés, csak az saját maguk legyőzése az, ami könnyebbséget hoz. Addig viszont hát nem túl kellemes, és itt ez mutatkozik, hogy most éppen egy nem túl kellemes szakaszt élnek meg. Lehetséges, hogy egyeseknél például a családban anyagi problémák ütötték fel a fejüket, nem várt nehézségek, akár ilyen elromolhatott dolgok, tönkrement dolgok, balesetek, bármi lehet, vagy az időjárásnak a hatása. Szóval úgy tűnik, hogy most az valahogy nem jól működik. Tehát, hogy a család, ahol ő él, bármelyikükről lehet szó, egyelőre nem tudjuk, ott ilyen lehetőségek, ilyen események történhettek, és akkor a betegségre kérnék szépen. Mindeközben ott van bennük a mérhetetlen vágy a másik iránt,
ez az, amit mondtam, ezen, ameddig nem fejlődnek, ameddig nem kezdik el azt a feladatot, amiért tulajdonképpen ez a kapcsolódás létrejött, tehát azt az önmunkát, azt a karmaoldást, aminek nem állnak neki, addig ez a feszíti be őket belülről, ez a nagyon erős vágy. Én azt gondolom, hogy amikor már beleállnak, és egy magasabb tudatszintre jutnak, akkor ezt jobban tudják kezelni. Nem azt mondtam, hogy megszűnik, hanem jobban tudják kezelni, és az egyik feladata egy ilyen ikerláng kapcsolódásnak pontosan ez a fejlődés, és tudatszint fejlődést azt nem tudják elkerülni, fájdalmak nélkül meg biztosan nem. És itt ezt látom, hogy egyelőre még nem akarnak ebbe beleállni. Az egyik, lehet, hogy mind a ketten, de az egyik őjük biztosan nem. Tehát, hogy itt megnézzük még, hogy az ellenség milyen nehézségek formájában nyilvánulhat ez még meg. Hát le kellene tudni mondani dolgokról, ami első lépésként azt hiszem, hogy vagy hát legalábbis most az a következő lépés lenne, és nehézség, a legnehezebb is talán, hogy lemondani olyan dolgokról, ami a múltban jó volt és értékes, és már igazából idejét múlt, de mégiscsak veszteségként élnék meg. És ez itt lehet egy rosszul működő párkapcsolat, például, ami tényleg már egy ideje nem működik, de mégis ragaszkodnak hozzá, de lehet ez a család, vagy olyan család, ahol mindenki kibeszéli egymást, és kicsit távolabb kellene tőlük húzódni, mert visszahúzzák, vagy akár őt már le is nézték korábban az ő dolgai miatt, bármi is lehetett ez, amiért akár így ki is nézték a családból, és mégis akar hozzájuk tartozni, teljesen természetes dolgok, de ilyenek is lehetségesek, amit itt ezek a lapok jelölnek. Tehát azért mondom, hogy nem kis dolgokat kellene neki meglépni, akinek, vagy mindkettejüknek akár, akiknek ilyen feladatuk van, és ez most ezzel küzdenek. És akkor megkérdezzük, hogy mi ez a ház itten, mi az, ami a család. Pár példákat erre vonatkozóan mondtam. Lehetséges, hogyha a női fél érzi úgy, hogy a szerelem vagy a szeretet érzésének a kifejezése az nem biztos, hogy elég erős ahhoz, hogy őket egymáshoz kösse, vagy lehet, hogy a női fél azt gondolja, hogyha kimondaná azt, hogy vagy azt tapasztalhatja, hogyha kimondja azt, hogy ő mit érez a másik személy iránt, azzal eltaszítja, de az is lehetséges, hogy például a férfinél, a családjában, az otthonában van olyan személy, aki mondjuk így játszik azzal az érzelmével, mármint a férfinek azzal az érzelmével, hogy ő tiszteli és szereti azt a nőt, vagy valamilyen módon ragaszkodik hozzá, tehát hogy itt visszaélnek ezzel az érzelemmel tulajdonképpen. Na és akkor ez is jelenthet ilyen problémát az otthonában, ugye amit mondtam, nem csak a fizikai síkon, tehát hogy elromlik valami, hanem ilyen jellegű érzelmi manipuláció vagy zsarolás is lehet ott, és akkor még a kevés pénzre kérek.
És bár tudja, itt most a férfinél érzem, és ezt is arra is mondtam, tehát, hogy a férfi tudja, hogy egy új szakasz kellene indítani, és rengeteget gondolkodik is rajta, hogy ezt hogyan tudja megoldani, de egyelőre nincs meg hozzá az ereje, nincs meg hozzá a bátorsága. De hát, mint ahogy itt elmondtam példákat, azért azok nagyon-nagyon nehéz feladatok, és itt is ilyesmiről van szó, amit itt most az előbb mondtam. Tehát ő neki nagyon nehéz az, amiért ez az ikerláng kapcsolódás létrejött, és akkor megnézzük, hogy egyébként mit gondolnak egymásról, hogyan gondolnak egymásra ezek a felek, és kettőt kérnék szépen. Először a női fél mit gondol az ikerláng párjáról, kettőt kérnék. Mit gondol a női fél az ikerláng párjáról? És a férfi ikerláng mit gondol a női ikerlángról? Nos, hát azt látom, hogy a női fél azt gondolja, vagy hát abban reménykedik, hogy a férfi azért gondol rá, azért a gondolatai pozitívak, és nem enged a csábításnak, hogy rosszat gondoljon általában az életről. És most a gondolatra kérnék szépen még. És a reményre is. Kitartóan reménykedik abban is, hogy a férfinak nem veszi kedvét amit körülötte történik, és megmarad benne az a vágy, amit érzett. És hát abban is reménykedik a nő a férfival kapcsolatban, hogy az a sok minden, ami az otthonában történik, mintha tudna róla, hogy mi történik. Lehet, hogy tisztában van vele, hogy mi megy a végbe a férfi otthonában, tehát hogy azok nem taszítják így a félelembe, a negatív energiákba, a rossz energiákba, az alacsony tudatszintre, így mondom, és már mondtam, vagy beszéltem róla, tehát, hogy vannak a Hawkins-féle tudatszintek, a tudatskálák, ami alapján rangsorolja, hogy 200-as érték alatti azok a negatív tudatszintek, mint a szégyen, az apátia, a bánat, a gyász, a bűntudat, a félelem, a büszkeség, és ezek mind a 200-as alattiak, amelyeknek olyan hatása van, hogy amikor ilyenben van valaki, akkor nem látja meg az élet lehetőségeit, akkor mindent rossznak lát, és akkor állandóan a hibát keresi, a másokra mutogatás van. Azt kell mondjam, hogy a társadalom és az egész világra gondolok itt most, nem csak Magyarországra, 90-95%-a ebben a tudatszinten van, és az ikerlángoknak ez a legnagyobb feladata, meg hát mindenkinek egyébként, hogy ezt a tudatszintet fölvigye magasabb értékre, mert abban a pillanatban, ha a felső pozitív tartományba átlépünk, akkor jónak látjuk a világot, és akkor mindenki jó tulajdonképpen, akkor meglátjuk az okot, hogy mitől lehet valaki jó. És én tényleg ott voltam abban a szégyen és az apátia szintjében, nem is olyan nagyon régen, és tudom, hogy lehet onnan föl kapaszkodni, és nem könnyű. De itt olyan, mintha ez a nő, nem tudom, hogy az ikerláng női párja, ő most hol tart ilyen szempontból, csak reménykedik, hogy a férfit ne szippantsa be ez a szörnyű kishitűség,
az önmarcangolás, az önleértékelés, az mind a negatív tudatszinthez tartozik, és abban a pillanatban, amikor eléri a bátorság az igazság szintjét, az a fordulópont, onnantól kezdve elkezdi magát értékelni az ember, nem túlértékeli, nem öntelt lesz, hanem olyan elfogadja, hogy vannak jó és olyan tulajdonságai, ami szerethetőek, és ebben reménykedik a nő, hogy a férfinek sikerül ezt így majd egyszer megoldani, miközben a férfinál meg azt látjuk, hogy ő kétségbe van esve, hogy tele van bajokkal, gondokkal, hazugságokkal, és itt a függőség is lehet, tehát hogy ő ezek elől, a problémák elől lehet, hogy ő a függőségeiben menekül, mert nem tudja. És nagyon-nagyon fontos, hogy ebből is van kiút. Tehát a tudatszintek növekedésével a függőségek is ilyen csettintésre tudnak lemaradni az emberről, ahogyan fejlődik a lélek, illetve az embernek a szintje. És akkor megnézzük az ellenséget. És a hamisságot is. Hát még az a jó, hogy azért időnként belemenekül abba a férfi, hogy a kettejük találkozását arra gondol, és azok szép emlékekkel, szép érzéseket hoznak elő benne, és tulajdonképpen a tudatszint emelése pont erről szól. Tehát ez így kezdődik, ilyen nagyon apró lépésekkel, de pont erről szól, hogy olyanra emlékezzen, ami szép, és ne abban a kétségbeesés állapotában töltse a 0-24-ben az életét, hanem legyenek örömteli pillanatok, szándékosan tudja az ember a szörnyű, rossz gondolatait az örömteli emlékek felé fordítani, és ehhez nagy tudatosságra van szükség, nagy elme vezérlésre tulajdonképpen, hogy észrevegyük, hogy mit csinálunk már megint mire gondolunk, és amint észrevesszük, akkor elővesszük a gyönyörű emléket, és megváltoztatjuk a kisugárzásunkat, a rezgésünket, saját magunk is képesek vagyunk, nem olyan könnyű, lehet ehhez segítséget venni még hozzá, akár ásványok, akár minden más mindennel, de és csinálja olyan, mintha ez a férfi valahogy ráérezne erre, vagy lehet, hogy a nő már mondta neki, és akkor ezért gondolja azt, hogy jó lenne, hogyha nem csak a rosszra gondolna ez a férfi. Érdekes, hogy pont arra válaszolta egyik kártya, mint a másik gondolt, úgyhogy megnézzük, hogy egyébként mit éreznek egymás iránt, milyen érzéseik vannak nekik. Mit éreznek egymás iránt? Mit éreznek egymás iránt? 2 kérek a nő részéről, mit érez a férfi iránt, és a férfi hogyan érez a nő iránt. Lehetséges, hogy a nő úgy gondolja, hogy az ő találkozásaik az újra és újra, ha történnek, akkor az mindig valami különleges élményt ad a számára. És akkor az örvendezésre kérnék szépen, hogy megtudjuk, hogy milyen különleges élmény ez.
az jött, ahogy raktam ki az elejétől kezdve, hogy az együvé tartozás, az összetartozás élménye, ami újra, vagyis ahányszor találkoznak, mindig egyre erősebb lesz, megújul, és bár vannak bennük félelmek és nehézségek, amik egyelőre még ott vannak, de a félelmeiket képesek felül írni azzal, hogy egyre jobban érzik az összetartozást. És a lapok is azt mutatják, hogy a sors is támogatja azt, hogy ezek az akadályok és problémák, ezek előbb-utóbb majd el fognak múlni és meg fognak szűnni ennek a hatására. És ez pontosan jól leírja ez a kártyasor azt, hogy amit az előbb elmondtam, hogy lehet a tudatszintünket emelni, és hogy az egész életünk és minden, ami velünk történik, ez ettől függ, hogy rossz életünk van, vagy jó életünk van, hogy rosszul érjük meg a szép dolgokat, vagy kevésbé rosszul, vagy éppen jól. No, és akkor a váratlan örömre kérnék szépen. Lehetséges, hogy ezt minden esetre, vagy úgy érzi a női fél, hogy annak ellenére érzi ezeket, hogy kevés a kommunikáció közöttük, vagy éppen nem jön össze, és a férfi pedig azt látja, vagy azt érzi a nővel kapcsolatosan, hogy teljesen megváltozott az értékrendje, mármint a férfinak az értékrendje, és akkor a halálra kérnék szépen, hogy mi az, ami megváltozott. Az értékrendjében megváltozott az, ahogy a nő a találkozásukra gondol. Lehetséges, hogy amikor ő belement ebbe a kapcsolatba, akkor azt gondolta, hogy jó, tök jó lesz ez ilyen kikapcsolódásnak. Jól eltöltünk egymással időt, és akkor minden rendben lesz, az otthoni nyugalmam is meg lesz, és olyan, mintha ebben történne változás, és akkor most a pénzre kérek. És itt most arról beszélnek a lapok, hogy amit mondtam, értékrendváltozás történt nála. Az azt jelenti, hogy a pénz az hátrébb, vagy távolabb került az ő értékrendjében, fontossági sorrendben hátrébb sorolta, és sokkal fontosabb az, hogy milyen vágyakat táplált ő korábban magában, és mi az, amire ő valóban vágyik. És itt, ahogy mondtam, eleinte ő lehet, hogy ebből a kapcsolatban csak azt akarta, hogy jól érezzük egymást, ugyanis egy ilyen ellenkapcsolatnak az is a jellegzetessége, hogy az elején azért, hát mondjuk így, hogy az égiek azért mindent oda tesznek. Összejönnek a randék, összejönnek a dolgok, a találkozások. Tehát addig, ameddig a kellő mértékű energetikai kapcsolódás létrejön, addig maximálisan támogatva van ez a kapcsolat, és utána, amikor már elértek egy szintet, hát ki tudja, hogy hol határozzák meg, vagy hogyan, én ezt nem tudom, de az biztos, hogy amikor elérnek egy szintet, akkor azt mondják, hogy kösz, akkor lehet különválni, és lehet belekezdeni a feladatba. Eddig volt a nyaralás, innentől kezdve jönnek a dolgos időszakok, és valahogy ez a dolgos időszaknak a része a férfinál, ez az átértékelődés is, ez az értékrend módosulás is, úgyhogy
ő ezt éli meg, így a másikkal kapcsolatosan, tehát lehet, hogy sokkal értékesebb látja most már, mint ahogy kezdetben látta, már mint a női felet. És az, hogy ő hogyan viszonyult eddig a családhoz, vagy a származásához, vagy ő saját magához, a saját értékeihez, ebben is jelentős változás hozhatott ez a találkozás. Na és akkor megnézzük, hogy hogyan fog fejlődni, változni ez a kapcsolat kettejük között, mi történik, mire számíthatunk a következő 1-2 hétben, de mi lehet itt a következő 1-2 hétben. Erre vagyok kíváncsiak, mi történik itt a következő 1-2 hétben. Lássuk azt, hogy mi történik. Az ikerlángéknál mi várható. Erre kérünk most lapokat. Lehetséges, hogy azok a viták, amelyek korábban a találkozások miatt voltak, azok most már olyan kevésbé fontosakká válnak, mármint hogy ezen vitatkozzanak. És akkor ez például az, amiről beszéltem, hogy amikor a tudatszintünk változik, akkor ezek a dolgok értelmetlenné válnak, vagy lényegtelenné, inkább így mondom. Tehát, vagy ha például megértjük azt, hogy mi történik a másiknál, mi történik a gondolatainkban, a lelkünkben, a belsőnkben, akkor elfogadjuk azt. És tulajdonképpen ez az elengedés. Sokszor kérdezik, és kérdezték régen is tőlem, hogy mi az, hogy elengedés. De ez az, amikor egyszerűen elfogadjuk azt, hogy úgy történnek a dolgok, ahogy. És már nem dühöngünk rajta, nem akarunk változtatni, nem akarjuk mi megmondani, hogy miért úgy legyen. Ez az elengedés, és itt olyan, mintha ebben történne egy nagy változás. Én azt gondolom, hogy pozitív irányba, még akkor is, hogyha láthatóan nem nagyon lesz itt találkozás, és emiatt a női fér szomorú is lesz, de ettől, hogy szomorú vagyok, ettől még elfogadhatom és elengedhetem. Tehát a kettő nem zárja ki egymást, az elengedésnek pont ez a lényege, hogy szomorú vagyok, de tudomásul veszem és elfogadom, hogy ez az életrendje, ez a dolgunk, és most így alakult, aztán holnap meg majd más lesz. És akkor a halálra kérnék szépen. És a sors közben azon munkálkodik, hogy hogyan újítsa meg ezt a szeretetet közöttük, ezt a mély érzéseket, amelyek lehetnek olyanok, hogy félelemmel teli. Mert hogy ha belegondolnak, hogy ők hogyan élnék meg együtt például a kapcsolatot, lehet, hogy ettől is félnek, vagy hogy nem lesz a kapcsolat. Tehát, hogy azért úgy látszik, az égiek dolgoznak azon is, és a változás erre is utalhat, hogy dolgoznak a háttérbe azon, hogy a kettejük kapcsolata egy új szakaszba lépjen, de most még nem látszik annak az időszerűsége, csak úgy az, hogy a háttérben működnek. A bosszúságra kérünk. A múltban, mint mondtam, lehettek viták abból, hogyha nem jöttek össze a találkozások, de fontos egy ilyen ikerlángi kapcsolódásban az, hogy elfogadjuk, hogy nem tőlünk függ, hogy mikor akarunk találkozni. És a legváratlanabb pillanatban, tehát amikor már, és
ez így rendszeresen úgy történik, hogy amikor már úgy feladtam azt, hogy na jó, akkor nem találkozunk, akkor jó, vége van, itt akkor hagyjuk békén, és akkor pak, jön a lehetőség, de olyan lehetőség, hogy azt nem lehet kihagyni, és egy már ott is van. Szóval, hogy ilyenek lehetségesek a következő időszakban, ilyen találkozás is, bár, mint mondtam, nem most a következő egy hétben, én nem ezt gondolnám, hanem annak az előkészítése folyik a háttérben. És a következő szakasznak, vagy lehet, hogy valakinél lesz, mert most közben az is jött, hogy a következő szakasz, az lehetséges pontosan ez, hogy akkor azt kérdezik meg az égiek, hogy na lássuk, akkor mihez kezdtetek magatokkal, és ha engedjük, hogy együtt legyetek, akkor hogyan viszonyultok egymáshoz, tudtok-e megmaradni abban a lelki állapotban, tudatszinten, ahova fejlődtetek, ha ott van a másik, vagy visszacsúsztok, és akkor nem engedjük meg újra, akkor megint külön élési időszak következik, külön lét, nincs találkozás, nincs beszéd. Szóval ez teljesen tőlünk független, hogy mi történik, mert itt én úgy gondolom, hogy ez az ikellem kapcsolódásnak az egyik fő célja az, hogy végre letegyék azt a karmát, amiért ők találkoznak, a másik fő célja pedig az, hogy a tudatszinteket emeljék a saját energiájukkal, amit ők most itt el kell érjenek, meg kell lépjenek, és ameddig ezt nem csinálják, addig bizony a szenvedés része van, és utána tudnak igazából egymáshoz kapcsolódni, hogyha elindulnak, mint ahogy mondtam. És most itt a háttérben olyan, mintha ez lenne a következő időszak, amikor majd tesztelik, hogy akkor mire jutottak ebben a külön élésnek, külön létnek nevezett időszakban. Úgyhogy akik ilyen kapcsolatban vannak, főleg akikkel már beszéltünk, vagy beszélünk folyamatosan erről, nekik ezt tudom mondani, meg azt is, hogy a többi ilyen ikerlángos videót is érdemes megnézni, mert mindig mondok olyan dolgokat, amiket éppen közölnöm kell, és az ikerláng kapcsolódásnak a szakaszaira jellemző, és bizony ez, hogy most én elindultam, mit tudom én, a 4-es szakaszba, az semmit nem jelent, mert holnap után visszaesek a 2-esbe, mert hogy annyira nagyon, és itt nem az a lényeg, hogy a 4-es vagy a 2-es mit jelent, mert mindenkinek mást jelenthet, csak azt jelenti, hogy nem lineáris az egész, tehát nem lineárisan fejlődök, és nem lineárisan esek vissza, hanem sokkal nagyobbat tudok zuhanni, hogyha valamit úgy nagyon benézek, és nagyot tudok ugrani, ha valamit nagyon jól csinálok, és akkor jönnek a hirtelen lehetőségek, amiket az égiek adnak. Most azért álltam meg, mert közben eszembe jutott, hogy mielőtt csináltam, előtte Bagdi Emőke videóját néztem, és ő mondta, hogy neki volt egy olyan kliense, egy informatikus, aki azt mondta, hogy hát lenni kell egy nagy rendszergazdának, mert minden rendszernek van rendszergazdája, és most ez jutott eszembe, hogy a nagy rendszergazda ezt annyira pontosan, akit mi Istennek nevezünk, de ő ilyen informatikus nyelven így fogalmazta meg. Szóval, hogy ő nagyon pontosan tudja ezt, és megvannak neki úgymond az algoritmusai, megvannak neki a mintái, hogy akkor bizonyos helyzetekre hogyan reagál, és akkor, hogyha mi például behisztizünk, vagy mármint az emberi mi voltunk, az valami olyat csinál, ami éppen abban a szinten már nem kellene, akkor úgy, gyere drágám, akkor tanuljuk meg újra azt a leckét, és akkor visszazuhan, és kezdődik minden előről, szóval az ikerláng kapcsolódásnál ez megvan, és ilyeneket mindenfélét mondtam a korábbiakban is, úgyhogy lehet
azokat is újra nézni, pontosan ezért, mert mindig mindenki máshol tart, és könnyen visszakerülhet egy korábbi szakaszba is, és érdemes ott megnézni, hogy hát ha abban találtok valami segítséget, ami túllendít ezen a helyzeten. De köszönöm, hogy itt voltatok, és itt vagytok, és megnézitek, és köszönöm, ha megírjátok a véleményeteket, hogy veletek történnek-e ilyen visszazuhanás, vagy előretörés, vagy tudatszint emelkedés, szóval ezekkel kapcsolatban nagyon is kíváncsi vagyok, hogy mit gondoltak, és köszönöm a lájkot és a feliratkozást, és mint mondtam, a leírásban mindent is megtaláltok, de legfőképpen az elérhetőséget, úgyhogy ha bármi kérdésetek van, azt ott tudtok írni. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, és mindannyiótoknak minden jót kívánok, sziasztok!